Úgy hallottuk, érdekes régi használati tárgyakból nyílt kiállítás Székesfehérváron a Tolnai utcai könyvtárban. Természetesen eljöttünk megnézni. Közelmúltunk emlékei, régmúlt idők tárgyai. Ezt a kiállítást jöttünk el megnézni ide a Tolnai úti könyvtárba. Aki pedig összegyűjtötte ezeket az emlékeket és tárgyakat, az Bence Tamás. Egy kicsit, ha mesélne arról, hogy mi minden látható itt ebben a három vitrínben. A nagy háború időszakának az a polgári vonatkozású milliójéből válogattunk, amikor otthon maradtak ugye a családtagok, szülők, feleségek, asszonyok, és hát mit használtak ők abban az időben. Van néhány katonai vonatkozású darab is természetesen, de a nagy részét inkább a polgári célokra félretett használati tárgyak, világító eszközök, egyéb ilyen kis apróságok, amik abban az időből fönnmaradtak. Ezeket a saját családi padláson találta az összes tárgyat, vagy ezért ki is egészítette egy kicsit? Innen-onnan a gyűjteményt. Hát természetesen vannak családi darabok is, de a nagyobb része az inkább bolhapiaci termék. Válogatni kell, található az ember még nyugodtan, apró pénzért is tud vásárolni hasonlókat, és hát ugye a nagymamák, nagypapák padlásán is akadhat még ilyesmi. Épp ezt akartam kérdezni, hogy mit gondol, hogy sok ilyen kallódik az embereknél otthon, és nem is tudják, hogy mekkora érték van egyáltalán ezeknek, van-e, hogy mondjam, pénzbeli értéke, vagy ezeknek inkább eszmei értéke van? Mind a kettő megvan. Tehát forintosítható értékük is vannak, de én azt mondom, hogy inkább az eszmei érték az, ami többet dominál, tehát nagyobb szerephez jutna, főleg ha családi relikviákról van szó. Ugye, amit a nagyszülők tényleg nem használnak, már is elrakták valahova, sufniba, spájzba, padlásra, pincébe, bárhol föllelhető. Tehát az is talál hasonló példányokat, aki esetleg nem gyűjtött még ilyesmit. De most meglátja itt nálunk, és akkor hú, hát ilyet láttam gyerekkoromban, ezt valahol meg kell keresni. Ide a Tolnai úti könyvtárba gyakran járnak iskolás csoportok, gyerekcsoportok, jó magam is voltam már ilyen programon. Itt ők mit tanulhatnak ezekből a tárgyakból, vagy mit ismerhetnek meg ezekből a tárgyakból, hiszen gondolom, hogy az a célja önnek, hogy megismerjenek valamit a fiatalok ezekkel. Hát iskolás csoportjaink jövő héten is jönnek. A Tolnai úti iskolából is várunk, a Vasvárból is várunk csoportokat. A gyerekek is ugye ilyesmit láthatnak bárhol, csak hát fel kell ismerni, hogy mi micsoda. Ha itt meglátják és megtudják a történetüket, akkor otthon vagy a rokonságban már hamarabb rátalálnak ezekre. Ez is egy cél, fontos cél, amit ugye kitűztünk, hogy a gyerekek megismerjék ezeket a régmúlt használati tárgyakat, és ne dobják ki, és őrizzék és becsüljék meg. Még egy személyesebb kérdést a végére, hogyha megenged, aki nem a civil életben találkozik önnel, hanem városi rendezvényeken vagy ilyen jellegű programokon, az általában lovagi öltözetben, én jó magam legalábbis a legtöbbször lovagi öltözetben, hiszen az első András király lovagrend nagymestere, ezek a tárgyak is a régmúlt időkről beszélnek. Az a szervezet is a hagyományok őrzésére tette fel a mindennapjait, és miért vonzódik ön ennyire a múlthoz? Hát azt hiszem, ez egy örökség. Családon belüli örökség, ugye? Ezt folytatni kell. Nagyapáink nekünk ezt így adták át, apánk is, anyánk is, ugye. És hát magam is igyekszem ezt továbbadni.